Test és lélek rovatunkkal folytatjuk a délelőttöt, és a bélflóránk egészségéről fogunk beszélgetni. Itt van már velem a stúdióban dr. Hummel Zoltán. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Hát kezdjük azzal, hogy ezek a bélflórák, ezek itt vannak valahol itt, de hogy nem sokat tudunk róla, csak tudjuk, hogy óvni kell őket, védelmezni kell őket. Miért felelősek ezek a bélflórák, vagy miért fontosak ők a szervezetünknek? Azt mondanám, nagyon fontos. Nem kicsit fontos, nem közepesen, nagyon fontos. Azért mondom ezt a nagyon, mert nem figyelünk rá. Nem figyeltünk rá. Most kezdünk rá figyelni, hogy van ilyen is egyáltalán a hasunkban, van ilyen, hogy bélflóra. Az a vastagbélben működik. A bélflóra az mikroorganizmusok sokasága. Tudjuk azt, hogy kémiailag emésztjük a táplálékainkat, biokémiailag, vagyis enzimatikusan, a gyomorban is szívódik föl cukor, a vékony bélben is cukor, aminósav, és azt nem tudjuk, nem tanítják, hogy a vastag bélben viszont bakteriális emésztés van, ami odáig lejut béltartalom, tehát nem szívódik föl, azt a baktériumok, a mikroorganizmusok emésztik meg, és saját anyagukkal teszik, és saját anyagcsere termékeiket otthagyják a béltartalomban, és ez még szívódik föl, úgy, hogy a vastagbél mentén van a legnagyobb immunrendszer raktározás, hogy úgy mondjam, és ott az immunrendszer anyagai ott szívódnak föl, mert ott a nyirok ereken keresztül. Tehát nagyon fontos, több szempontból fontos, hogy megemésztődik ott lévő béltartalom, a megemésztés miatt az immunrendszer táplálja vitaminokkal és ásványi anyagokkal, nyomelemekkel, ez mind ott szívódik föl. Vas, mangán, magnézium, ilyen típusú ionok mind ott szívódnak föl, mert szerves formába kerülnek, és ott történik ez a fölszívódás. A bélflóránkra akkor vigyázni kell, mert hogy ilyen fontos szerepeket látnak el, de azért mérgezni is tudjuk, gondolom, a bélflóránkat, tönkre tudjuk tenni. Most beszéljünk így kicsit így ezekről a negatív cselekedetekről, hogy mivel ártunk például a bélflóráinknak? Hát a gyógyszerek, főleg az antibiotikumok, azok nagyon ártalmasak tudnak lenni, ugyanis azért találták ki az antibiotikumot, hogy ezeket az egysejtűeket, a mikroorganizmusokat, amik igaz nekünk károsak, azokat próbálják lenyomni és megszüntetni, az ő életüket teszi az nehézzé, de ugyanakkor a jó típusú mikroorganizmusoknak is káros ez, tehát a antibiotikumot, ha eszünk, nem csak a káros baktériumok, hanem sajnos a jó, a számunkra nagyon fontos bélbaktérium, bélflórához tartozó jótékony mikroorganizmusok is kárt szenvednek. Ugyanúgy kiírtjuk őket, akkor a jókat is? Így van, kiírtjuk legalább olyan mértékben, mint a rosszakat. Ezek újra termelődnek, vagy hogyan? Hát szerencsénk van, újra termelődnek, mert a DNS anyagok azért ott maradnak a redőkbe, tehát a fal az nagyon szépen redőzött, tele van bélbolyhokkal, azok között szépen meg lehet bújni. A jó bélflóránk, jó bélbaktériumoknak is, de a rosszaknak is, úgyhogy a fertőzést is nehéz onnan kiűzni, hogyha ilyen van. Tehát föléleszthető, de ahhoz megfelelő táplálék kell újra, megfelelő környezet kell. Azt olvasom, ugye én mindig az internethez fordulok az ilyen egészségügyi beszélgetéseknél, hogy a bélflóra az nem szerv, hiszen a születést követően alakul ki, és hogy a magzat bélrendszere ugye tökéletesen steril, és nagyon sokat befolyásolja ugye a kezdeti időszak, hogy az a gyermek milyen táplálékhoz jut az első 3 évben. Nem is gondolná az ember, hogy nem csak pár hónap, hanem itt tényleg 3 év, több hosszú ideig alakul ki a gyermeknek a bélflórája. Így van.
a gyermek bélflórája a kezdetén csak tejet kap, és ezért a tejben lévő tápanyagokat kell megemészteni, és ott jelentkeznek ezek a tej baktériumok, amelyek mi is ismerünk, a probiotikumonként használják, hogy bifidus és ilyen stb. Tej, cukrot emésztő mikroorganizmusok. Ezeknek a szerepe az első időszakban nagyon fontos, mikor még a tejjel való táplálkozása megy a gyermeknek, és ebben az esetben a vastagbél teljes, mert a vastagbél úgy néz ki, hogy fölszállóág, középsőág és leszállóág, a teljes vastagbél ilyen típusú mikroorganizmusokkal van teli. És ez olyan környezetet ad, olyan környezetet ad az egész vastagbél béltartalmának, hogy az megszünteti, nem engedi az ellenséges baktériumoknak az elszaporodását. Most már itt beszéltünk arról, hogy milyen módon tehetjük tönkre, vagy árthatunk a bélflóránknak. Most beszéljünk egy kicsit így a pozitív oldalról, hogy hogyan védelmezhetjük a bélflóránkat. Mert hogyha ebben valami kár keletkezik, akkor abból, ahogy mondta, az egész szervezetünk, hogy rosszul jön ki. Így van. A bélflóra mikroorganizmusai olyan táplálékkal táplálkoznak, ami a zöldségekben, gyümölcsökben, a rostokhoz kapcsolódik. Tehát vannak olyan rostok, amelyeket megemészt a bélflóra anyaga, mikroorganizmusai, ezek ilyen előrostok, de vannak olyan cellulózrostok, amit az emberi bélflóra nem emész meg, de fontos szerepe van, hogy ott azért a bélbaktériumok elbújjanak a rostok közötti víztartályokban, vízterekben, és ott szaporodjanak. Tehát, hogyha mi föl akarjuk, regenerálni akarjuk a bélflóránkat, akkor kell egy kis probiotikumot ennünk, nem kell állandóan azt, tehát ezek a tejsav baktériumok és a bifidus féle típusú mikroorganizmusok, ezeket kell, úgy lehet kapni, most már eléggé jó hirdetik a probiotikumoknak. De mondjuk joghurt is számít, mert ezt a bifiduszt, ezt azért ismerjük a bizonyos reklámokból, hogy mondjuk ez az átlagos joghurtokban átlagos joghurt, átlagos aludtej, tehát ezekben vannak ilyen tejcukrot emésztő mikroorganizmusok. Ez egy dolog, de feltétlenül fontos, hogy olyan zöldségeket együnk, amely rostban gazdag. A gyümölcsöket is lehet, de azt nagy mértékben nem ajánlanám, mert az meg a vércukrot emelheti a magas glükóz, magas fruktóz tartalma miatt, az meg megint más, tehát a glükóz is van benne, és fruktóz is, tehát ha túl sok van abból, az nem túl jó a gyümölcs. Hát meg mondjuk cukorbetegek sem fogyaszthatnak ugye korlátlan mennyiséget a gyümölcsökben. De a zöldségeket biztosan ajánlhatom. Ha a zöldségeket kétféle módon lehet, vagy egyrészt nyersen, másrészt főve, vagy hogy a jobb, vagy hogy egészségesebb, hogyha a bélflóráink szempontjából nézzük? Ha a bélflóra szempontjából nézzük, akkor jó a főtt rost, tehát a párolt rost, az nagyon jó, mert a rostok közé jobban behol a víz, tehát jobban emészthető a baktérium, a bélflóra számára is, az jobb, de a nyers saláták és nyers zöldségekhez nagyon jó olyan öntet, hogy olívaolaj, meg ecetsav, valamilyen típusú almaecet, vagy szőlőből készült ecet, tehát ez az ecet az azért jó, mert az olyan pH, olyan kémiai környezetet ad, ami a bélflóra baktériumnak kedvez, kicsit savas. Nem kell félni, hogy túl savas, mert ez kell nekik, ez a kis sav mennyiség. Én mondjuk ebben a téli időszakban nálam a sláger otthon az a sütőtök, gondolom az akkor kiemelt helyen szerepel, vagy a zöldségek között akkor az... A sütőtök az... Annak is magas a cukortartalma. Igen, de nem vészes. Mit ajánlana? Mely zöldségeket fogyasszuk akkor elsősorban? Hát én mondjuk a hagymát az téli időszakra gondolok, hagyma az nagyon jó. Még az immunrendszerünket is erősíti. Én póréhagymát eszek nagyon sokszor, meg zöld hagymát, aztán paprikát, paradicsomot, uborkát, ez
ez eléggé jó ellátott a piac ilyen zöldségekkel, ezekkel a zöldségekkel, tehát ezt mindenképpen én szeretem zölden enni, és frissen. Mi a helyzet a gabonákkal? Ugye ezek a teljes kiörlésű dolgok, ezek például segítik a bélflóránkat? Ezek is mondjuk rostoknak számítanak? Nagyon jó kérdés, mert a gabonában lévő rostok, az a gabona héjában lévő korpa anyagok, ezeknek az a szerepe, hogy ha esik az eső, akkor lepergesse a vizet, tehát nem szívja a vizet. Az én felfedezésem, hogy úgy mondjam, a rostok szerepét szempontjából az, hogy vizet tart a vastagbélben a víz megtartó rostok. Tehát víz kötő rostok vannak az egyik oldalon, amilyen mindenféle zöldségben lévő. A gabonarostoknak a korpa anyaga az víztaszító rost. Tehát az inkább eltömi a béltartalmat, inkább szilárdabbá teszi, mint hogy vizet szívjon be, mint hogy vízzel teli. Sok ember attól szenved, hogy a széklete nehezen jön, annak a víztartalma kevés, az a probléma. Tehát a víztartalmat... Akkor ezeket a zöldségféle rostokat kellene fogyasztani. Tehát olyan fajta rostokat, nekem van egy olyan találmányom, hogy mikroorganizmus készít olyan rostot, ami nagyon jó vízmegkötő képességű. És a sok víz, az kell ott a mikroorganizmusoknak. Sokáig megtartja, jó sok víz legyen, akkor tudnak szaporodni a jó bélflóra mikroorganizmusa is. Hát akkor mindig elhangzik talán a test és lélek rovatunkban, amikor ételekről beszélünk, hogy zöldség, gyümölcs, és hogy fogyasszunk belőlük sokat. Ez most sem lett másképp. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljött hozzánk. Én is nagyon örülök, hogy itt lehettem.